Sziasztok! Most megint azt kell mondanom, hogy ilyet még nem csináltam, ugyanis egy megunt lámpa búrára készítettem egy takarót. Úgy is lehet mondani, horkoltam. Egy nagyon jó pofa mintával. És ami a legjobb ebben, hogy mindenféle méretben, mindenféle fonalból, vékonyabbból, vastagabbból el lehet készíteni, és a mintát az szerint lehet variálni, ahogy bővül maga a búránk. Az igazsághoz hozzátartozik, hogy én először úgy szerettem volna, hogy leveszem róla ezt a fehér takarót, viszont rájöttem itt időközben, hogy ez ilyen nagyon alapbúra, mert nincsenek itt az oldalán így merevítők ráforrasztva. Tehát csak ez a közép része van, és ez az alsó kör alakú drót, ez pedig szépen kijön belőle, hogyha... Tehát nem tartja semmi magyarul. Úgyhogy így jött aztán az ötlet, más megoldás nem lévén, hogy egy ilyet fogok készíteni rá. És ezt így rá lehet húzni, illetve rá is fogom rögzíteni, de ezt majd a végén megmutatom, hogy ez hogy is néz ki. És akkor kezdjük is. Természetesen nem ennek az elkészültét akarom megmutatni, hiszen ha már egy kicsit kisebb, vagy nagyobb a lámpa búránk, vagy más fonalat választotok, vagy más tűt, akkor teljesen változnak az arányok, és felborul az, hogy mihány szem meg, stb. Hanem azt szeretném megmutatni, hogy sorra haladva, hogy lehet bővíteni, hogy a lámpa búránkra passzoljon maga az új ernyőnk. Páros szemszámmal kezdek, hiszen ahogy látjátok, itt ilyen kettes tagolásban állnak az egyrehajtásos pálcák, tehát az alapunk az legyen páros számú. 16 láncszemből készítek láncszemsort. 16. Majd itt csatlakoztatom. És egy kúszó szemmel körré kapcsolom. Aztán egy láncszem emelés, és mindegyik láncszembe készítek egy rövid pálcát. Tehát összesen itt 16 rövid pálcánk lesz. Zárom a kört. Most jön a második sor, 3 láncszem emelés, ami egy egyráhajtásos pálcának felel meg, és most mindegyik rövid pálca tetejében egyráhajtásos pálcákat készítünk. Végig a körben. Zárom a kört, és itt most akkor bővítsünk egy kicsit, mégpedig úgy, 3 láncszem emelés, és most ugyanide készítsünk el egy egyráhajtásos pálcát is. Kettő van egymás mellett tehát, viszont készítsünk egy láncszemet is. Aztán kihagyunk itt egy pálcát, és a következő tetejébe 2 készítünk egymás mellé, 2 egyrehajtásost, majd ismét egy láncszem. Tehát kihagyjuk a következőt, és az azt követőnek a tetejébe készítünk 2 egyrehajtásos pálcát, egymás mellé, majd egy láncszem. És ugye itt már bővítettünk, nem mondom, hogy szaporítottunk, mert ugyanúgy 16 egyráhajtásos pálca lesz a végén, mint az ezt megelőző sorban. Viszont azáltal, hogy itt készítettünk egy láncszemet, azáltal már bővítettünk. Ugye nálam ez a bővítés, ugye itt látszik, ez 3 soron keresztül kitartott,
és utána kellett csak változtatnom a szaporításnak a módján. Tehát most ez szerint készítsük körbe a sorunkat. Zárom a sort. Hol is? Nem is látom. Itt. Jó, és ugye így néz ki körben. Ahogy nálam is, ugye nálam is három soron keresztül ezt a bővítési módot alkalmaztam, és utána változtattam. Na most itt aztán rengeteg lehetőségünk van. Az a lényeg, hogy ahhoz, hogy ezt a kicsit elhajló mintát kapjuk meg, mindig az utolsó pálca tetejébe kell szaporítanunk, illetve oda kell öltenünk a három, vagy annál több pálcát, attól függ, hogy mennyit kíván maga a palást. Tehát ez úgy néz ki, hogy egy kuszos szem, ugye most itt tartok, egy kuszos szemmel átöltünk ide a két pálca teteje közé. Elkészítem a három láncszem emelést, mert végig egy ráhajtásos pálcával dolgoztam. És mondjuk, ha már megkívánja a bővítés, akkor ide még két egyráhajtásos pálcát készítek. Egy helyre. Maradhat a láncszem. Itt átugrom ezt a láncszemet és ezt az egyráhajtásos pálcát, és ide a következő tetejébe ismét elkészítem, most már akkor a három egyráhajtásos pálcát. És egy láncszem. Ismét. Tehát átugrom a láncszemet, átugrom az első pálcát, és a másodiknak a tetejébe készítem egyszerre a három egyráhajtásos pálcát. És így folytatom a sor végéig, ahol ugye egy láncszemmel fogom befejezni. Igen. Akkor itt zárom a sort. És itt már látszik, hogy nagyon szépen bővül a mintánk, és ez az hajlat is észrevehető. Na most én ezzel, hogy egy helyre leöltöttem ezt a három pálcát, igazából kihúztam itt öt soron keresztül. Viszont, ha még ezután is szaporítani kell nagyobb a búra, akkor ugye először is ezt úgy kell elkezdeni, hogy el kell menni, idáig el kell csúsztatni a fonalunkat, hiszen ide kell leölteni egy helyre a pálcákat, ahhoz, hogy ez a minta megmaradjon. Ha továbbra is ezt a hármast készítjük, és még mindig szaporítanunk kell, akkor azt megtehetjük úgy is, hogy maradunk a hármas tagolásnál, viszont itt nem egy láncszemet készítünk, mint az előző sorban, hanem kettőt. És ugye megyünk ide a következő triónak a szélére, tehát átugorjuk az előző sorban a láncszemünket, illetve átugorjuk a két egyráhajtásos pálcát is, és ide a harmadik pálcának a tetejébe készítjük el a következő triót. És ugye, mint mondtam, nem egy láncszem, hanem kettő. És ezáltal is egy plusz szaporítást kapunk. És igazából ezt így lehet a végtelenségig bővíteni, hiszen pár soron keresztül ez is ki fog tartani,
és akkor már jöhet akár a négyes, vagy akár az ötös, és akkor még a láncszemekkel mindig lehet variálni. Amikor elértem a kellő magasságot, ugye, ami ehhez szükséges, hogy ezt betakarjam, ezt a búrát, akkor én itt átváltottam rövid pálcákra, tehát rövid pálcákat horgoltam a végére, és igazából ezzel zártam le magát a palástot. Ezt, hogyha ráhúzom, teljesen, most akkor úgy mutatom meg. Ugye ez így néz ki. Itt ki fogom úgy feszíteni, hogy ezt teljesen idáig lehúzom, és itt belül szerintem le fogom ragasztani. Van ilyen hobbi ragasztóm, ami ragasztáskor fehér, de utána átlátszóvá változik, tehát egyébként is láthatatlan lesz, és így fogom itt lezárni. És most mutatok egy olyan befejezést, amivel ezt a részt itt el tudtam én tüntetni. Igazából ezt ilyen fordított rövid pálcának mondják, vagy fordítottan horgolt rövid pálcának. Mutatom, hogy hogy készül. Tehát egy ilyen szélt kell kapnunk. És ezt ráköltésnek is nevezik, mert nem erre haladva készül, hanem hátrafelé haladunk. Tehát rajta van egy szál a tűn, és ezzel a szállal együtt ide a következő szembe leszúrunk, majd áthúzzuk a fonalat. Ami más, hogy nem így hurkoljuk rá a fonalat, hanem csak így áthúzzuk. Viszont nem húzzuk át ezen is, hanem a kettőt együtt, így megtekerve, ugye ez az a szál, ami eredetileg rajta volt a tűn, és ez pedig az a szál, amit most áthúztunk. És most már rendesen, hurkolva készítünk, hát tulajdonképpen egy rövid pálcát készítünk. Haladunk tovább, következő szem jön, átszúrunk, áthúzzuk a fonalat, felhúzzuk, és mind a kettőn áthurkoljuk. És így haladunk szemenként. Következő. Áthúzzuk együtt a kettőt, és mind a kettőn áthúzzuk a szálat. És így megyünk sorba. És így ilyen lesz a széle. Így néz ki most a teteje, ugye ezzel a ráköltéssel végighorgolva, és végül is az alját nem ragasztottam le, mert ez így nagyon jól megáll, és nem húzódik vissza. Ha ragasztani szeretnétek, akkor ajánlhatom hozzá ezt a fajta ragasztót, ez az Amos, na minden igaz, az a neve. Fát, papírt, bőrt, mindenféle anyagot, vásznat, mindent ragaszt, ugye iskolába és otthonra is, otthoni használatra is alkalmazható, és még ha jól látom, akkor cserepet vagy csempét is lehet vele ragasztani, viszont kimosható, tehát hogyha úgy fog meg egy ruhát, tehát olyat fog meg, amit nem szeretnétek ragasztani, akkor ki lehet belőle mosni. Úgyhogy én most ezt felrakom a helyére, és elkészültnek nyilvánítom a lámpabúrám új ruháját.